Sziasztok! Egy újabb kísérletbe kezdek bele. Tegnapi nap folyamán vásároltam egy komposzt gyorsítót. Soha nem használtam, igazából nem is látom úgy nagyon értelmét, de van egy vödörnyi komposztom itt bent az üvegházba. Ezt szándékosan ide gyűjtök már körülbelül egy hónapja. Mindenféle konyhai hulladékot, látjátok, van benne tojáshéj, kávézac, uborka, minden egyéb, ami idevaló. És mondanám, hogy ez csak konyhai hulladék az elmúlt egy hónapból. Azt hiszem, a komposztálóban nagyon nem is vittem semmit. Viszont nem nagyon akar itt történni semmi, pedig lyukas a vödör, szóval alulról be tudnak járni a giliszták, és az a tervem, hogy megszórom komposztgyorsítóval, és kíváncsi vagyok, hogy 3-4 hét alatt, ahogy ígérték, tényleg komposztálható-e ez a viszonylag minimális mennyiségi komposzt. Hogy hogyan kell használni ezt a komposztgyorsítót, hát mivel még soha nem használtam, én is csak a leírás alapján fogok menni. Vagy lehet csinálni belőle szuspenziót, vagy simán csak megszorod a komposzt tetejét, és utána belekevered. Mivel ez egy viszonylag kevés komposzt, meg kicsi komposzt, én az utóbbit fogom csinálni. Bontok egyet, elméletek tele van mindenféle jósággal, mikroorganizmussal, ami nagyon-nagyon jó lesz a komposztnak. Aha. Nem sajnálták a zacskót, mert ide belülre is raktak egy másikat. Gondolom azért, hogy minél inkább zárt legyen a rendszer, akkor ha ez így működik, akkor ezt egy kicsit jobban kinyitom. Okés. És utána nagyon minimálisan megszórom ezt a komposztot. Nem kell sok belőle, mert azt írták, hogy 50-100 g kell 100 kg komposzthoz. Hát, hogyha én ezt most megemelem, maximum 20 kg. Hopp, mindjárt mutatok valamit nektek. Csak félreteszem ezt a komposzt gyorsítót. Szóval, itt van a komposzt, a gyorsító is rajta, most jön a sebészi munka, fölvesszük a kesztyűt. És hát egy kicsit belekeverem ezt a komposzt gyorsítót, hogy jobban találkozzon a rendszer. Hát kicsit undi, de okés. Fogjuk rá, be van keverve. Okés. Hát a szaga az, mint a rohadt gyümölcsek, jelen pillanatban komposztnak. Arra kíváncsi leszek, hogy hogyan alakul. De, amit akartam nektek mutatni, ide tettem, mert nem itt a helye, mondom, ott van ennek a komposzt ládának, vagy a komposztvödörnek, majd mindjárt mutatom a helyét. Az ott van az ágyásban, mert az a tervem, hogy bemennek a giliszták, jól megvacsoráznak, és utána visszamennek a földbe, és oda kakilnak. De, ha kicsit közelebbről megnézitek, az a barna lötyi, azt nevezhetnénk komposztjának is. Szóval van ilyen is benne. Igen, nagyon kíváncsi vagyok, hogy fog működni, mennyire fognak jól a mikroorganizmusok elterjedni, milyen gyorsan lesz ebből komposzt. Természetesen még továbbra is fogok bele tenni konyhai hulladékot, sőt lehet, hogy 2-3 hetenként egy kicsit megszorom ezzel a komposzt gyorsítóval, és nagyon bízok benne, hogy ez a komposzt mennyiség mondjuk úgy egy hónap múlva inkább fog kinézni földnek, mint ennek a vegyes hulladéknak, ami itt ebben a vödörben van. Természetesen ehhez egy kicsit gondozni kell, ezt eddig nem nagyon tettem meg, bevallom őszintén, csak így gyűjtögettem, de hogyha elkezdem gondozni és egy kicsit pörgetem, forgatom, akkor nagy valószínűséggel egy hónap múlva egy ekkora mennyiségű komposzt, egy ilyen 10 centi mennyiségű komposzt keletkezik ebből a földből. Ez a terv, nagyon kíváncsi vagyok, hogy fog sikerülni. Természetesen néha napján meg fogom kicsit locsolni, mert az is fontos, hogy ilyen nedvesen tartsuk mind a komposztot, mind a komposztgyorsítót, és akkor nagy valószínűséggel nagyon szép komposztunk keletkezik. Na de mutatom, hogy hol volt. Ebbe a sarokba gyűjtöttem, vagy volt eddig a vödör, most ugyanide fog visszakerülni.
és bízok benne, hogy tényleg egy hónap múlva megfelelő minőségi és mennyiségi komposztom lesz. Már vissza is helyeztem az üvegházi komposztálót, a kísérlet elkezdődött, innentől számítva egy 3 hét múlva megnézzük, hogy mit találunk benne. Most láttátok, inkább egy ilyen rohadt gyümölcsöket láttunk benne, mint hogy igazi komposztszerű valamit. Mindenkinek jó kertészkedést, jó egészséget, sziasztok!